Szinte napra pontosan 4 éve jelentette be akkor még nemzetgazdasági miniszterként Matolcsy György, hogy átalakítják a nyugdíjrendszert. Azt ígérte, hogy az egyéni megtakarításokat az állami rendszerben tovább vezetik majd. Ha úgy dönt, hogy visszaáramlik, visszajön, visszatér az állami nyugdíjrendszerbe, akkor magával hozza a számláját. Tehát a visszatérők esetében egyéni számlára kerül az a vagyon, amit fél évig, 2 évig, 12 évig korábban befizettek. Az ígéret hatására az emberek 97%-a hagyta ott a magánnyugdíj pénztárakat, ezzel csak nem 3000 milliárd forint került vissza az államhoz. Aki visszalép a magánnyugdíjrendszerbe, az állami nyugdíjrendszerbe, annak továbbra is lesz egyéni számlája. Az egyéni számlák kérdése ezt követően hónapokig szóba sem került. Orbán Gábor szerint pedig már nincs is napirenden a kérdés. Meg tudom erősíteni, hogy ez most nem szerepel a prioritások között. Más témák vannak most jelenleg napirenden, mint a nyugdíjrendszer, ez kétségtelen.